Amennyiben egy barátságos környezetbe szeretné eltölteni szabadságát, kérem szenteljen figyelmet erdélyi szállásajánlatunk. Panziónk Gelencén a főúttól 2 percnyi távolságra, a 85-ös házszám alatt található Kézdivásárhelytől 11 kilométerre. Gelence nevezetessége a 13. században épült Európa hírű műemléktemploma, amely a kulturális világörökség része is. A kiskatolikus templomban az elmúlt 700 év európai jellegű kulturális öröksége rejtőzik. Kazettás mennyezetét 1628-ban készítették, harangját 1401-ben öntötték. Gelence határában emelkedik Kovászna megye legmagasabb csúcsa, a Lakóca is. A falu nevezetes szülöttje Jancsó Benedek. Vendégeink kérésére kirándulásokat is szervezünk, gyalogosan, lovas szekéren, télen lovas szánon, melyen a vendégek megismerhetik mesébe illő tájainkat. Szolgáltatásaink. Teljes vagy félpanziós ellátást biztosítunk 1- és 2 ágyas szobákban 9 fő részére. A panzióban lehetőség van főzésre, bográcsozásra, a zárt udvar pedig biztonságos parkolóként is szolgál. Programajánlataink. Népi mesterségek bemutatója, ahol megtekinthetik a tejínfejést, a kenyérsütést, szövést, fonást, kürtös kalácssütést, zsindelykészítést, fafaragás fortéjait. Továbbá lehetőség van esztenalátogatásra, ahol sajtot és órdát lehet kóstolni. Vendégeink nyáron részt vehetnek a színacsinálás munkálataiban, télen pedig bekapcsolódhatnak a székely disznóvágás rejtelmeiben. A kedves vendég a fedett pihenőhelyen elfogyaszthatja a tűzrakóhelyen megsütött flekken, illetve pihenhet a hintánkon is. Töltse szabadságát az érintetlen természetölén, pihenjen kedvére fenyveseink kövében. Szívjon ozondos levegőt. Jöjjön Gelencére, és legyen a vendégünk!